Itt sétálgatunk egy picit a gyíkok között, amíg egykor lesz az ebéd, és utána pedig az következik, amit nagyon nem vártunk, hogy... bocsánat. Csak kell néznem a földet, hogy nehogy valami kígyóra lépjek. Gyere, ott mehetünk egy picit. Hogy kell menjünk haza. Most fogunk menni Puerto Maldonadóba, és akkor onnan majd fogunk menni újra Cuscóba, és onnan Limába, és onnan haza. Persze ez még egy csomó repülőváltáson keresztül fog menni az egész dolog, de... A busz Limáig. Igen, ez a hosszú buszozás azért nem valami kellemes, de... Ez meggyújtó. Számos. Ups, erdőtüzek is léteznek. De hát meddig mész? Hát csak eddig, hogy legyen dzsungel a háttér. Igen. Ja, hát Hogy ma is volt? sok mindent csináltunk. Monte Amazonico Lodge, Feltehetően. hogyha érdekel valakit. Ajaj, Egyébként igen. legjobban azt ajánlom, hogy néztem neten, körülbelül olyan $200 jön neki a 3 éjszaka, vagyis nem, 2 éjszaka 3 nappal, a programokkal együtt. Viszont, hogyha Cuscóba, valószínűleg is fogtok menni, ha jöttök Peruba, szóval azt ajánlom, hogy Cuscóba menjetek körbe, vagy 5-6 irodába, kérdezzétek körbe, és olyan $180 kaptuk meg ezt a 2 éjjel 3 éjszakát programokkal, valamint busszal Cuscóba, és vissza. Már egyébként másképp a neten csak a program van, és a szállás benne, tehát az a buszt még saját magadnak kell állni, szóval úgy picivel drága. Nagyon meleg van. Nem hiszitek el, hogy addig minden nap esett egy csomószor. Mondjuk pont a programokra mindig leállt, de ma annyira gyönyörű idő van. Ma még igen meleg van, szerintem amúgy még jobb is, hogy esős időt Igen. kaptunk el. Egyébként most a száraz évszaknak kellene, hogy jöjjön, ami azt jelenti, hogy nem nagyon esik az eső, de sajnos a klímaváltozás miatt így is előfordul. Igen, minden előfordul a klímaváltozás miatt. Igen. Na hát itt érdekesen, szép a dzsungel, tele van állatokkal, szóval. Gyönyörű! Nagyon szerettük itt. A dzsungel volt a kedvenc részünk. az Szerintem is biztos. egyik legjobb. Nagyon szerettük, itt van a kelléken. Nézd csak hátul ilyen szúrós. Védi magát, Gyönyörű. meg ne szúrd magad vele. Na menjünk az árnyékba, mert kell Irány az árnyék, fogni. de egy picit élveztük azért, de most már megint nem élvezzük. Ja, egyébként még egy dolog, hogy itt nem nagyon van malária veszély, szóval abból a szempontból is jó. Meg ez a Puerto Maldonadói rész, még valószínű, amikor fogtok majd keresgélni a neten, hogy mit csináltak itt Peruban, akkor valószínű Iquitos beugrik, hogyha a dzsungelre kerestek, ma az a leglátogatottabb. De szerintem sokkal jobban, nem annyira turistás, valamint sokkal jobban, állítólag nem voltam, de azt mondják a helyiek, hogy sokkal jobban itt meg van őrizve a természet eredeti formájában. Még egy picit videózok. Jó. Megmutatom, hogy milyen Egyébként gyönyörű. a guide-unk azt mondta, hogy hát, végül is Google Maps-en is látszik, de hogy Brazíliában körülbelül már ilyen 70%-át az esőerdőnek kiírtották, amiatt, hogy az egy tehénnek ahhoz, hogy tudják tenyészteni, etetni, egy körülbelül egy hektárnyi földterület kell, hogy megtermeljék neki a táplálékot, szóval emiatt elég sűrűn írtják. Most általában a kormány csinált ilyen nemzeti parkokat, párat, ahol Amit nem védve szabad vannak, de kivágni. úgyis 70%, az Brazília nem kis ország. Itt Peruban az eléggé rendben van szerintem, itt is biztos vágtak ki pár helyen, de én mégse ilyen szinteken. Nézzétek, milyen gyönyörű virágok. Vagány a lodge, az az érdekes, hogy nincs ablak, csak ilyen szita rajta. Igen. És akkor így éjjel hallasz mindent. Igen, ez direkt így csinálták, hogy élvezhessük az Az erdőnek a ebédlő hangját. minden így van csinálva, hogy Dzsungelben. ablak nincs abszolút rajta, csak
Hát viszont mindenben van jó szitázó, tehát nem nagyon tud nagyobb állat legalábbis. Mi az ajtóját is bedugtuk, hogy a tarantulák ne tudjanak Egy bejönni. ilyen 2,5 centiük, azt egy terítővel az éjjára bedugtuk. Itt vagyunk Puerto Maldonado-nak a Plaza de Armas-szára. Van a Municipalidad de Tambopata. Cool! Itt vagyunk az új barátainkkal, Énával és Aldóval. Kikkel megismerkedtünk itt a trip során. Itt vagyunk Puerto Maldonado-ba, éppen pakolunk be, a nép pakolja a zöldségeket és a mindenféle csomagot, amiket visznek Cuscóba, és utána remélhetőleg indulunk, természetesen nem időben. Tudom, hogy nem jók a fények, de valamit el kell mondjuk. Az előbb felültünk egy buszra, és arra a buszra, amit nekünk a company, mindegy, a cég foglalt, amit a túrában benne volt, hogy a visszafele buszt is ők állják. És le is foglalták, be is pakoltunk a buszba, felülünk, és egyszer csak szólnak, hogy ez a busz mégsem megy Cuscóba. És akkor gyorsan be kellett fussunk az állomást. Nem, egyszer ki kellett kérjük a csomagainkat a buszból, ami a busz majdnem elment a csomagainkkal. Ki kellett kérjük a csomagtérből a hátizsákjainkat. És futtunk, hogy vegyünk újra buszjegyeket. Vagyis hogy bementünk, hogy mi a helyzet, visszaadták a pénzt, és megmondták, hogy sajnáljuk, a busz nem megy. Oké, nem tudtunk nagyon veszekedni velük, ma amúgy angolul se tudnak, és muszáj volt siessünk, mert ha nem is kaptunk volna buszt, itt kellett volna aludjunk fóba, Puerto Maldonado-ba. Aztán kaptunk egyet nagyon drágán, vagy sokkal drágábban, mint amit a cég foglalt nekünk, fent a busz tetején, és elég budik az emberek, de mindegy. És a másik 50 szoleszből az első osztályon volt, és az 70-ből a másik. Itt vagyunk a busz fenekében. Nem, az már igazából még utaztunk ilyen. Ja? Jó, csak egy éjjeli busz, és azért mégis kényelmesebb lett volna. Ott nagyon kényelmes lett volna. Na jó, hát ez így történt. Na, az a lényeg, hogy nem kell itt aludjunk, mert most tényleg szerencsére, hogy igen, szerencsére kaptunk jegyet, és akkor mehetünk Cuscóba, majd ott megpihenünk. Nagyon kinyitották egy picit az ablakot, mert ki lehet nyitni, hogy szellőztessünk. Megérkeztünk Cuscóba, egész jól utaztunk, viszonylag én nem voltam rosszul, Huninak picit szűk volt a hely, de rajtam egyet jól tanít, vagy 5-ször. Minden oké volt, és már foglalt is szállást, ahova mehetünk. Szóltunk, hogy 9-10 között oda is érünk. Aztán majd elmegyünk venni ma a buszjegyet Limába, és holnap akkor folytatjuk az utunkat, de gondoltuk, hogy ma megpihenünk valahol. Az új cuscói szobánk. Kár, hogy csak egy éjszakára. És van egy olyan fürdőnk, ahol talán a szekrényel. Persze meleg az így sincsen, de... Hát hideg van itt is, de... 2 ajtós fürdő. És akkor én most megmosom szépen a hajamat.
értünk az állomás fele, ami azt jelenti, hogy hagyjuk itt Cuscót. Ennyi volt most már, vagy arra. Hát nem másfél hetet mondhatni, hogy aludtunk itt ezben. Igen, most már hétig megyünk hazafele. Igen. Holnap ilyenkor ott leszünk. Ha, De legalább legelőttünk a korábban buszban. elvileg. Fent legelőtt. Igen, jó helyet kaptunk el. Pont jó, nagy lábtér van, minden. Extrás. Nézzétek a forgalmat. Hát az már megszokott itt. Jó reggelt! Remélem jól aludtatok. Mi 21 óra buszozás után lassan megérkezünk a fővárosba újra. Mi Hunival úgy aludtunk, hogy én azt se tudtam, melyik az én kezem és melyik az én lábam, de átállt. És remélem, hogy minél hamarabb be tudunk csekkinelni a szobánkba, hogy egyet tusoljunk. És akkor ma még sétálunk egyet. És alig várom, hogy újra lássam az óceánt. Siempre tiene que ir, está relaxa uno cuánta cosa hay, pues Éppen egy Uberbe megyünk Miraflores negyedben. Ja, itt van a Metropolitanon. Ez a mostani limai szállásunk, nagyon cukik. A kézed elhoni, azt hiszem, hogy ez füttőtest. Az itt hűtőtes vagy hűtőtes? Hát nem tudom, majd megnézzük. Azt értem. A kezet akar nagyon-nagyon mosni, azt én is várom nagyon. Nézzétek milyen szép negyedben vagyunk itt. Mirafloresbe sétálgatunk újra. Van még 1,5 napunk, vagy hát összesen 1 napunk. Hát jó azzal zárni Perut legalább egy kicsit. Igen. Cukika. Az a jár itt Peruban azt jelenti, hogy amikor földrengés van, akkor mindenki ide kell beálljon a körbe, ezek biztonságos helyek, ahol a földrengéskor nem ásik a fejedbe semmi. Limának vannak ilyen részei is, ami igazából Európa, vagy Amerika, Ausztrália, bárhol megállna a helyt. Itt Mirafloresen belül a gazdag negyed. Utolsó naplemente. Csak levideózom utoljára, hogy itt ülünk a pálmafák alatt, már egy darabig nem lesz ilyen. Haladunk éppen a repülőtér fele. Van egy ilyen cég, azt hiszem bejuttunk a repülőtérre, minden okés. Kaptunk pecsétet az útlevelünkbe. Igen. Peru. Bele van rakva, hogy hányadikán hagytad el az országot. Én ahogy értettem, eredetileg belépéskor kellett volna, de belépéskor meg azt mondták, hogy nem kell, szóval. Örülünk, hogy lett még egy Ők pecsét. tudják, visszaengedtek, szóval nincs baj. Na, még jelentkezünk aztán. Yep. Szállunk fel éppen a repülőre, megyünk Párizsba. Igen. Nagyon menő a gépünk. Merci de vous asseoir. Tâchez ajuster votre ceinture de sécurité. Air France et ses partenaires statiques souhaitent un agréable voyage. Nézzétek, 12 órát fogunk utazni.
és 10.267 kilométerre vagyunk Franciaországtól. For your safety, please stow all baggage, bulky items and larger. Gurulunk kifele a kifutópályára. Itt vagyok a repülő alján. Sziasztok! Megérkeztünk Párizsba, itt már beértünk az országba, megyünk tovább most már a következő járattal Amsterdamba. Megérkeztünk Amsterdamba, és most van az a pillanat, hogy még nincs repjegyünk Romániába. De megyünk és veszünk, reméljük kapunk. Nagyok az izgalmak, pár perc múlva indulna a gép, és még szinte fele a csapatnak nem jutott el oda, hogy megcsináljuk az útlevél ellenőrzést. Szurkoljatok! Odaértünk a kapuhoz, hál' Istennek, meg kell fussuk magunkat már. De nem mi voltunk a hibások. Hát nem, nagyon nagy a sor a csomagvizsgálónál, tehát kb. Már az elsők között ott voltunk a csomagledobónál, szóval ennél hamarabb effektív nem volt, hogy ott legyünk. Na de, itt vagyunk, hál' Istennek. Összeköttük és egy csomagként adtuk fel, kis tesók megjöttek. Jó csalom, úgyhogy ha elfogadják, úgy néz ki. Már csak 21 kiló volt, így. Igen, annyi, hogy annyi alap kell legyen, de... Igen, összeülelkeztettük őket. Ennyi egyszerűen össze. Keressünk vonatot. Megyünk Brassóba éppen Bukarestből vonattól, és akkor ez az utolsó utazás, már nem is tudom, hányféle járműből hazajutottunk végre. Milyen jó kis kilátás. Itt vagyunk Brassó, leszálltunk a vonatról. Lejöttünk a vonatról, megyünk haza. Megyünk haza Aluljáróba. Igen, nagyon megyünk. Még mindig mendegélünk, nagyon szép zöldek a fák. Itt olyan jó, hogy ennyi zöld vezet van. Téglák után egy kicsit jó. Igen. Nagyon szép. Hát a dzsungel is ilyen volt, de utoljára ugye Limában sivatagban van effektíven. Kb. Amikor jöttünk, akkor is ezen a környéken jelentkeztünk be legelőször, a induláskor, csak akkor hajnal volt, most meg inkább éjjel fele közeledünk. Aztán
Nagyon jó érzés ez bemenni a lakásba, megnézzük, hogy itt az építkezések mennyire haladtak. Hát nem szedték le. Nem, azt nem, de elő le lett festve is. Most több oldala le van festve ennek. Na jó, még jelentkezik. Sziasztok! Megyünk Márisba. Szia, biciklim! Leveleink vannak. Na jó, akkor most liftezünk, mert túl sok a táskánk, de amúgy nem szoktunk. Melegen van az én. Hello! A backpackerek megjöttek. Nagyon izgi. Meleg. Jó. Meleg van-e? Hát azért meleg van. Meg is nézem, hány fok van. Ne tapod össze a pléházat. Jó, rendben. Itt vagyok az előszobában. Na, akkor ennyi volt. Megérkeztünk. Holnap majd kipakoljuk a táskákat. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. És majd még gyertek velünk, mert mi megyünk.